Hát sziasztok! Engem David Musicnak hívnak, és köszöntök mindenkit az első videómban. És nagyrészt ez a videó arról fog szólni, hogy milyen volt a Magyar Zeneháza, mert 2 héttel ezelőtt voltam ott, és szerintem nagyon megérte elmenni. Ha van rá időtek és pénzetek, akkor menjetek el, viszonylag olcsó egy jegy, diáki jegy is olcsó, vannak kedvezmények, és akkor vágjunk is bele a videóba. A hangomért elnézést kérek, meg vagyok fázva, de remélem jó lesz ez a videó. Pár felvétel a hangomból, remélem élvezni fogjátok, és nekem amúgy nagyon tetszett a hangom része. Voltunk a kreatív részén is, az is tetszett, az nekem jobban tetszett szerintem, mint a hangdom. És élvezzétek a videót. És hát, köszönöm, hogy velem tartottatok, én Dávid voltam, sziasztok!